Most pedig állat egyveleg fog következni, az oroszlánnal kezdeném, aki siratja a kölykét, anya oroszlán természetesen. Tehát ez volt az oroszlán, most pedig következzen a szarvasbőgés. Úgy képzeljük el, hogy egy erdőbe vagyunk és távolról érkezik a hang. Mindegyikből hármat fogok leadni, ezt most előre mondom, ha nem mondtam volna. Következzen a tehén, háztartásbeli különben, úgyhogy akkor szóljon is. Most pedig átváltunk, még a háztartásban maradunk kisebb testűekre. Legyen mondjuk a kacsa. Ez mondjuk egy-két mozdulatot is előadok azért. Ez volt tehát a kacsa. Következő legyen mondjuk a bárány, mert kicsit nagyobb azért, de még mindig nem akkora. Tehát a reket és a ifjú bárány közötti átmenet. Az utolsó pedig legyen a... Na mi? Nincs több.